valószínűleg egyetemi tanár lesz, és akkor úgysem maradunk itt. Csak szegény Mása marad itt egyedül. Mása majd minden évben egész nyárra eljön hozzánk Moszkvába. Eljössz hozzánk Moszkvába. Ha Isten is úgy akarja, majd elrendeződik minden. Micsoda gyönyörű idő. Ma reggel felébredtem, és eszembe jutott, hogy a nevem napja van. És úgy megörültem. És a gyerekkoromra gondoltam, amikor még élt a mama. És olyan csodálatos gondolataim támadtak, olyan csodálatos gondolataim. A valósággal sugárzol is gyönyörű vagy. Mása is gyönyörű. Andrej is csinos volna, csak egy kicsit elhízott, és ez nem illik hozzá. Én azonban ugyancsak megvénültem és lesoványodtam. Hajhullás ellen egy lat naftalin feloldandó egy fél palack szeszben. Minden este betörzsölni. Na, ezt följegyzem a noteszomba. Iván Romanics. Kedves Iván Romanics. Mi az, kislánykám, édesem? Mondja meg nekem, miért vagyok ma olyan boldog? Mintha vitorláshajón lennék, fölöttem a messze kék ég, és nagy fehér madarak repülnek fölötte. Miért van ez így, miért? Jaj, kis fehér madárkám! Mikor ma felébredtem, egyszerűen úgy tetszett, minden olyan világos ezen a földön, és tudom, hogyan kell élni. Kedves Iván Romanics, én tudok mindent. Az embernek dolgozni kell, fáradni kell, arca verejtékével, akárki is az. És csak ebben van az élet értelme és boldogság, az ember gyönyörűség. Ja. Csak a nyári hőségben tudok olyan rettentően szomjasak lenni, mint ahogy én ma dolgozni szeretnék. És ha ezután nem kelek fel korán és nem dolgozom, tagadja meg tőlem a barátságát, Iván Romanics. Jó, majd megtagadom. Csak ugyan, hogy megöregedett és elsilányult, ami Andrejünk ezzel az asszonnyal. Irina! Valaha egyetemi tanárnak készült, és tegnap eldicsekedett azzal, hogy tagja lett a törvényhatóságnak. Tagot, ahol Protapopov az elnök. Hagyd abba! Az egész város erről beszél, és neves, csak ő nem lát, nem hall semmit. Most mindenki a tűzhöz rohant, ő azonban itt ül, neki minden mindegy, ül vagy hegedül, hiszen szörnyű nem bírom, soha nem megyünk mi Moszkvába, soha nem megyünk mindenre. Ó, én boldog. Nem tudok dolgozni, nem fogok dolgozni, elég volt! Voltam postás kisasszony, de most a városnál vagyok, gyűlölöm, megvetem a munkám. 23 éves vagyok, már régóta dolgozom, az agyvelőm kiszáradt, és semmi, sehol semmi kárpótlás. És úgy érzem, mintha mindig jobban és jobban eltávoznék az igazi szép életről, és valami örvény felé tartanék. Kétségbe vagyok esve, és nem is értem, hogy még élek, hogy még nem öltem meg magam, nem is értem. Ne sírj, ne sírj, ne sírna! Nem sírok, elmúlt. Én azt mondom neked, mint nénéd, mint barátnőd, én azt mondom neked, hogy menj férjhez a báróhoz. Elvégre tiszteled őt, nagyra becsülöd. Igaz, hogy csúnya, de tisztességes ember. És az ember nem szerelemből megy férjhez, hanem hogy a kötelességét teljesítse. Én legalább így gondolkozom. És szerelem nélkül is férjhez mennék akárkihez, mindegy, csak tisztességes ember legyen, még idősebb emberhez is. Ma minden megijeszt. Már mindent összecsomagoltam. A báróval holnap esküszünk, holnap elutazunk, holnap után tanítok. Új élet kezdődik. Csak az Isten megsegíten. Amikor letettem a tanítónői vizsgát, sírtam az örömtől és a meghatottságtól. Ez mind nagyon szép, Irina, de... Lemaradtam, mint a vándormadár, amelyik megöregedett és nem tud repülni. Igazgatónőnk. Ki sem mondhatom, milyen nehéz lesz Olga nélkül élni. Ő a gimnáziumban igazgatónő egész nap el van foglalva, én pedig egyedül vagyok. Hát mit tehetek? Ha nem mehetek Moszkvába, nyilván ez a sorsom. Minden Isten akarata, úgy bizony. Nikolaj Lvovics megkérte a kezem. Gondolkodtam rajta, rászántam magam. Jó ember, igen, derékember. És a lelkem egyszerre szállja kert. Ismét kedvem van dolgozni, de tegnap valami történt, valami titok lebeg itt körülöttem. Nem megyek! Többé soha nem jövök ide. Nem jövök ide. Üljünk le és hallgassuk. Holnap elutazunk.